Mallard nyomoz. Készült Robert Quackenbush könyvéből. Bűntény a mulatóban. Írta Stephen Ashton. Willard, nagyon szerencsések vagyunk, hogy sikerült jegyet szereznünk a mai előadásra. Egész Párizs itt van, hogy lássa a nagy Claudine Pillét. Mit parancsolnak, kérem? Nekem egy teát hozzon, legyen szíves. Én is azt kérek. És egy csokis sütit. Milyen kár, hogy Claudine nagymamája nem jöhetett el az előadásra. Kicsit gyengélkedik mostanában. Fantasztikus. Nézd, hogy milyen kecsesen rázogatják a tollaikat is, teljesen egyszerre. Annak idején Lili Piné volt a legjobb Párizsban. Csodásan énekelt és remekül táncolt. Mesdames et messieurs, üdvözöljük Önöket a Canarusban. Nagy meglepetést tartogatunk, egy különleges élményt. Claudine Pillé előadja nagymamájának, Lili Pilének híres számát. Mégpedig az eredeti fellépő ruhában. Végre egy szép, kellemes, nyugalmas este a városban. Nincsenek megoldandó rejtélyek, nem kell senkit üldözni. Micsoda belépő, micsoda távozás! Bravo! Bár kicsit rövid volt, de igazán tökéletes. Ez nincs az előadásban. Claudine-t, fiam, elrabolták. Mi ez a cím? Csak nyugalom, hölgyeim és uraim. Claudine mindjárt visszajön. De addig nézzék meg mulatunk csodálatos kánkán táncosainak előadását. Jöjjenek a kánkán táncosok. Kifelé táncolni! Gyere, fiam, meg kell tudnunk, hogy mi történt most rögtön. De nénikém, ki se fizetjük a teát? Ugyan, hiszen még ki sem szolgáltak. Claudine, de hát hová tűhetett? Merre van? Pillé! Merre van? Mademoiselle Pillé! Maguk meg hogy kerülnek ide? Hol a biztonsági őr? Gerald! Gerald, merre van? Monsieur Carrot, már nem bírjuk tovább. Keressen egy másik táncost. Jaj, nekem! Életemben még sosem táncoltam kánkán. Csak emelj át térdét, és rúgjon. Nem láttam, mi történt Claudine-nal? Ne! Egy fekete állatos kötéllel leereszkedett, és magával vitte oda. De hát itt a nénikém. Tűnjön el! Nagyon kellemes ez a tánc, de valahogy ki tudna vinni innen, mármint a színpadról. Mondja, beszóltak már a rendőrségre? Közölték, hogy eltűnt Claudine? Rendőrségre? Ez a biztonsági őrre tartozik, nem rám. Segítség! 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 Azonnal engedje őt el! Le van tartóztatva! Nem fog megszökni! Na hát, egy vörös szegfű. Jaj, drága megmentőm, mi csodálatos bátor kacsa! Ó, vörös szegfű, még virágot is hozott nekem. Jaj, de édes! Willard! Willard! Merre tekerektél, Gerald? Hol voltál a szörnyű bűntény alatt? Láttam a kacsarablót, a tetőn át menekült, megpróbáltam elkapni. Egyedül volt, vagy vitte Claudine-t is? Willard! Claudine! Végre! Hát itt van! Mindjárt bejelentem, és színre is léphet.
2 perc múlva színpad. Pilé kisasszonynak szörnyű estéje volt, le kell pihennie. Rendben. Én ugye már roppant megértő vagyok. Kap 3 percet. 4-et. Honnan vette a szegfűt? A színpadon még nem volt magánál. A hősömtől, Willertől kaptam. De nem én adtam magának azt a virágot. Az elrablója ezzel szokott üzenni. Úgy ismerik őt, hogy a... Vörös szegfű! Jaj, az öltözőm! Ahogy látom, a vörös szegfű nem vesztegette az idejét. Ki ez a szegfű, akiről beszél? A vörös szegfű. Mestertolvaj. Csak ékszerekben utazik. A csőrüknél fogva vezeti a rendőröket. Sosem tudják elkapni. Mert persze még nem futott össze velem, a svájci rendőrség tagjával. De hát mit akart tőlem? Itt nem tartok ékszereket. Ó, de a nagymamája tarthatott. Van nálam néhány újságkivágás, ami talán nyomra vezethet. Lili Pilének a világ előkelőségei udvaroltak. Bárók, hercegek, grófok. Egy maharancsa is, aki drága kövekkel halmozta el, gyémántal, rubinnal, smaragddal. Párizsban mindenki, még az ékszertolvajok is azon gondolkoznak, mi történhetett azzal a sok drága kővel. Nagy szerencséd van, Gerald, hogy nem doblak ki ebben a pillanatban. Na de főnök, én megpróbáltam elkapni. Nyilvánvaló, a tolvaj a szobában lévő bőröndökben keresett valamit. Mindegyik megvan, Claudine? Igen? Vagyis nem. Az egyikben az Odiholmin volt, mert a jövő héten vidékre utazom a nagymamához. Abban volt a nagyi eredeti ruhája, azaz ósdi, amiben valaha táncolt. Ez, amit viselek, csak a másolata a régi kosztümnek. És hol van most az a bőrönd? Marit, az egyik táncosnőt megkértem, tegye be a pályaudvari csomagmegőrzőbe. Szegénynek megrándult a lába. Előadás után behozza a csomagmegőrző szelvényt. Hát ez rettenetes. Hívjam a rendőrséget. Mi? Nem hívta őket rögtön, amikor Claudine-t elrabolták? Nem stimmelnek a dolgok. Ha a vörös szegfű elrabolta Claudine-t, amint a színpadra lépett, akkor hogy volt ideje arra, hogy átkutathassa az öltözőjét? Talán amíg a színfalak mögött vártam, hogy színpadra menjek. És Mári hol van most? Azt mondta, hogy a Notre Dame melletti piacra megy. Gondolom, most már kipihente magát Claudine. Megyek a színpadra és bekonferálom. Készüljön! Lehet, hogy bonyolódik a dolog. Jaj, ugye nincs veszélyben szegény Marie. Nincs, ha Willard-del sikerül megtalálnunk. Jobb, ha én itt maradok, és szemmel tartom Monsieur Carottot. Észrevette, hogy a szeme se rebbent, amikor meglátta a földult öltözőt? Jaj, kérem, Willard! Szegény Marie, annyira fáj a lába. Nekem nem lesz semmi bajom, de neki szüksége van egy bátor védelmezőre. Hát, ha annyira ragaszkodik hozzá... Gyere, Willard! Jobb, ha taxival megyünk. Jaj, de hát tudod, hogy milyen nehéz Párizsban taxit találni? A metró megáll a Notre Dame közelében. Értesítettem a rendőrséget, és gondoltam taxit szeretnének, ezért már rendeltem önöknek. A kapu előtt várakozik. Jaj, igazán nagyon kedves, köszönöm. Csak a munkámat végzem. Ez nem igaz, ezt nem hiszem el! Beleőrülök! Kérem, Gerard, figyeljen a főnökére, amíg távol leszek. A Notre Dame katedrálishoz legyen szíves. És lépjen a gázra. Nénikém, szerinted miért izgatja ennyire a vörös szegfűt? Claudine nagymamájának a régi ruhája. Lehet, hogy valami mást keres abban a bőröndben. Megérkeztünk. 20 frankot kérek, uram. Nagyon olcsó volt. Csak 20 frank. Hogy ebben a Párizsban mennyire rohan mindenki. Na, remélem hamar megtaláljuk azt a hölgyet. Itt most elválunk. Te azt az oldalt nézed. És viselkedj természetesen. Úgy látom, hogy követnek minket. Kérek egy tucatot abból, meg egy fél tucatot ebből.
Ó, annyira sajnálom, mademoiselle, én... Marie? Honnan tudja a nevemet? Átkutattam egész Párizst magáért. Hallottam, megrándult a lába. Tudja, hányan szólítottak már így le, monsieur? Willard, vigyázz! Futás! Au, a lábam! Jaj! Na hát, fantasztikus ötlet volt. Croissant bumerang. Ki volt az az őrült pasas, és maga kicsoda? Azt hiszem, az az alkavörös szegfű volt. Egy nemzetközi ékszertolvaj, ő pedig az unokaöcsém. Récefi Willard. A svájci rendőrségtől. Ó, hadd mutassam be a nénikémet, Miss Mallard. Jaj, a világhírű nyomozó! De hát mit akart ez a vörös szegfű tőlem? Gondolom Claudine bőröntjének a podgyászjegyét. Vagyis ezt? Willard, most vidd vissza Marit a mulatóba. Utána magaddal hozott Claudine-t, és találkozunk a pályaudvaron. A kötős táskám tett be Claudine egyik ruhás bőröntjébe. Jaj, és velem mi lesz? Ma már épp elég izgalom érte. Menjen haza, és pihentesse a lábát. Nagyon aggódom, nem szívesen hagylak itt egyedül, nénikém. Képzeld, ha még itt tekereg az a vörös szegfű. Miattam nem kell izgulnod, fiam. Te csak vigyázz Marira és Claudine-ra, arra kérlek. És szemmel tartom Monsieur Carottot. Mi keze a főnöknek ehhez az egészhez? Azt még